problémánk nekünk ott van, hogy mi nem sokat törődünk a testünkkel. Azon kívül, hogy szeretnénk, hogy jól nézzen ki, hogy szép legyen, erős legyen, csinos legyen, tökéletes legyen, hogy aztán mindenhol vele jól megjelenjünk, és így élvezzük az életet és az élet örömeit. És ahhoz egy szép, jó test kell. Ezért mi elvárjuk, hogy a testünk jó legyen. Úgyhogy mi csak egyebet nem csinálunk, mint hogy legfeljebb bosszankodunk, hogy nem tökéletes. Nem néz jól ki, vagy ilyen, vagy nem elég kövér, vagy nem elég sovány, vagy inkább kövér, vagy túl kövér, vagy túl nagy a fenekem, vagy túl kicsi a fenekem, vagy túl nagy a mellem, vagy túl görbe az órom, vagy mit tudom én. De most gondold el, térjünk vissza oda. Mint egyéni isteni lény, az emberi testeket, amiből te fász, egyikből a másikra, mindeniket te teremted. És ahogy te választod ki, hogy hova születsz be, milyen országba, milyen családba, te választod ki a testet is. Te alkotod, teremted meg a testet. A test formáját, a mindent. És az nem véletlenül van, hogy görbe az órom, az úgy kellett legyen. És hogy rövid a lábam, vagy hosszú a kezem, vagy rövid a nyakam, vagy hosszú a nyakam, ez megvan, hogy miért van így. Mi pedig ezt elutasítjuk. Mi ideálist akarunk. Mi a legszebbek akarunk lenni, a legtökéletesebbek. És akkor szidjuk a testünket. De a test nem bocsássa meg. A testnek van egy érdekes saját tudata. A test egy önálló valami. Nem tudsz vele bánni. A test egyáltalában a lélekre, az egyéni isteni lényre nem hallgat. Azt csinál, amit akar. Nagyon ritkán hallgat az értelemre is. Ha nem hiszel nekem, gondolj csak arra, amikor fel kell kelni, és még 5 percet alszol. Aztán még 5 percet, aztán még 5 percet. A test nem hajlandó. A test nem olyan könnyen vehető rá valamire. A test azt csinál gyakorlatilag legtöbbször, amit ő akar. Gondold el, amikor megijedsz, gyorsan elkezd verni a szíved. De kellemetlenül fel a torkodba. Akarod te azt? Nem. Amikor nagyon izgulsz, hasmenésed lesz. Ha sokat szorongsz, székletrekedésed lesz. Meg tudod te ezt oldani? Meg tudod állítani? Nem. Ha nagyon izgulsz, elpirulsz, vagy elsápadsz, mikor mit akar ő? Ha pedig állandóan valamiért aggódsz, az ereid állandóan összefeszülnek, magas lesz a vérnyomásod. Ha még tovább stresszelsz gondolataiddal, a magas vérnyomás tartósan megy, megreped az agyadba egy ér, aztán jön az agyvérzés, aztán megnyugodsz. Abban marad a stressz. A test leállít. A test végzi a maga dolgát. De mi szerint végzi? Követi azt, amit én, mint szellemi lény teszek. Gondolok és érzek. Vagy közvetlen követi, lépésről lépésre, mint a példákat, amit mondtam. Vagy hosszú távon elmaradva, de megjelenik az eredménye annak, amit érsz. És a test ebben irgalmatlan velünk. És nem bocsát meg. Ez egy nagyon-nagyon érdekes dolog, hogy a test hogy meg tudja szüntetni a betegséggel, a problémával, a stresszet, a dűrohamodot, vagy bármi már. Egyszerűen csak lát, beszólt valaki. És mi, ugye, nem nagyon tudunk vele bánni. Mindaddig, ameddig rövid a dolog,
egy rövid felfájás, egy nyílalás, egy valami van, addig nem probléma, ezt nem is vesszük számításba. Nem is törődünk a testünkkel. Te törődsz a testeddel? Ha megmosod, hogy jól nézzél ki, kikened magad legfeljebb, ugye hát én ritkábban, de mondjuk ő igen, aki nagyon kacak, és akkor, jól nézek ki, aztán rohansz. Aztán nem törődsz, jaj, ma még nem ettem, nem ittam, nem volt időm. De ő egy biológiai massza, ahol az 50 kilóval vagy 100 kilóval fél mázsa, de neked a részed. És mi nem bánunk jól vele. Mi egyszerűen rosszul bánunk a testünkkel. Úgyhogy amikor aztán elromlik, és tartósan fejfájásunk van, akkor elvisszük a szervizbe a szerelőhöz. Aztán a szerelő ad neki valami vegyszert, amivel szépen mi nem érezzük, hogy elromlott a testünk. És elnyomjuk. Ez olyan, mintha te kiabálsz, valaki oda megy és befogja az orrod, szájadot, és elfolyt téged, hogy légy már csendbe. Mi még mindig nem bántunk jól a testünkkel, ha a szerelőhöz vittük, mert nem szüntettük meg azt, amiért ő jelentkezett, amiért ő belénk rúgott, amiért azt mondja, hé, figyelj csak rám. Persze, ha beteg a test, mindig haragszunk rá, mert pont rosszkor jött. A betegség rosszkor jött. Mert pont annyi dolgom van, és akkor most hiányzik ez nekem, hogy menjek orvoshoz, meg ide, meg oda, és mindig siettünk. Tehát mi nem nagyon tudunk megállni, ezért aztán megharagszunk rá, és parancsolunk, és fájdalom ellenére, aztán már legyen csend, fogd be a szájadat, bekapok egy tablettán, és akkor rohanok és harcolok, és nem elég, hogy az életben mindenkivel kifele harcolok, hanem elkezdek a betegségemmel, és a beteg testemmel harcolni, és kierőszakolni tőle, hogy legyen egészséges. Csak ez nem működik, mert ahogy nem tudod befolyásolni a beleidnek a mozgását, a szív ritmust, sem egyebeket, nem tudod befolyásolni, hogy ő mikor gyógyul meg akar-e gyógyulni, vagy nem akar meggyógyulni. Tehát elkezdjük utálni, mert beteg. Legalábbis azt a részünket legszívesebben kivágatnánk. Doktor, már húzza ki a fogamot csak, hogy meneküljek a fájdalomtól. Vágja ki azt a vakbelet, vagy az epehólyagot, vagy akármit, csak hogy már legyen csend. De mi, amikor utálunk valamit, ti már tudjátok, akik hallgattatok előadást, vagy a sorsnavigátorból, hogy az nem változik meg, aki tud az utálat, a tied, és téged rombol. Ha te valaki idegen utálsz, annak nem lesz semmi baj, te attól szenvedni fogsz valamikor. De amikor a testedet utálod, vagy a testedben egy részt utálsz, akkor 7 baj van. És hidd el nekem, hogy akkor kezdődik az igazi probléma. És mi ezt nem vesszük komolyan. Nekünk a testünk egy nélkülözhetetlen jó barát, vagy egy nélkülözhetetlen ellenség, de nélkülözhetetlen. Mikor a bölcsőbe felfedezted a kezeidet, lábaidot, megkóstoltad, akkor te egy életre szóló, életemig, halálomig szóló házasságot kötöttél vele? Neked ebbe élned, hallnod kell? És a testednek ugyanúgy? Tehát te nem állhatsz szembe vele. Te nem tudod őt legyőzni, mert magaddal tudsz ki. Tehát nekünk nem jó, hogy ellenséget csináljunk magunknak a bőrünkön belül.
Nekünk a bőrünkön kívül sem jó, hogy ellenséget csináljunk magunknak, azt már tudjuk. De a bőrünkön belül az aztán még közelebb van hozzánk, mint akárki, mint bárki más. Sajnos, hogy mi elhanyagolunk a mai világban mindent, ami fontos, és nagy fontosságot tulajdonítunk mindennek, ami nem fontos. És ezek közül egyik a testünk. És emiatt van a probléma. És minden embernek emiatt van a problémája. És ezt olyan mértékben tesszük, hogy becsapjuk önmagunkat. Becsapjuk önmagunkat, amikor futunk olyan dolgokért, amire nincs is szükségünk. Mert ugye kell vásárolni, mert karácsony van, vagy akármi van. Mert ugye, még az én gyermekkoromban, fiatal koromban, akkor még úgy volt, hogy akkor az ember akkor ment vásárolni, ha valami kellett. Elszakadt a bakkancs, elmentünk, vettünk egy újat. Aztán nyugtunk volt. Ameddig az tartott. Az ember akkor azért vásárolt, hogy éljen, máma azért él, hogy vásároljon. És ez abszolút nem jó jön a testünknek, mert mi nem törődünk vele. Hidd el nekem, hiába vásárolsz te kozmetikai cikkeket, hogy nem mondjak rá valamit, mert azzal nem vitted a testedet semmire. Legfeljebb egy csomó mérget rásprézel. Egyébként csak, hogy mondjam meg nektek, ha még nem hallottátok, vagy nem olvastátok volna, hogy a mellrákok a sok sprétől jönnek. Nekem van egy férfi paciensem, aki mellrákot kapott tavaly. És jött most, és kapja a kemoterápiát, és akkor doktorok, képzelje el. Mondom, használt sprét. Jaj, igen. Most is használom, na mondom, tedd félre. Egyre több a férfiaknál a mellrák az utolsó évtizedekben. És ezeket a dolgokat senki se ellenőrzi. Jaj, ez a megengedett mennyiségnek csak annyi része. De mi az, hogy megengedett mennyiség a méregből? Ki szabja azt meg? A tested nem úgy gondolja, hogy az a megengedett mennyiségnek csak egy ennyi része. Tehát mi egy csomó cuccot összeszedünk, ami egy csomót dolgoztunk, amit aztán eldobunk. Közben pedig nem gondolunk a testünkre, hanem futunk a déli báb után. És a déli bábot nem lehet megfogni. Abból soha nem lesz boldogság, hogyha önmagadat kizsákmányolod. Tehát nekünk ki kell békülnünk a testünkkel. És meg kell tanulnunk a testünket szeretni. Ez annyira fontos, mint hogy meditálni megtanul, és kezdjél a lélek fele haladni. A léleknek és a testnek 100%-ba egyforma fontosságot kell tulajdonítanod. És hidd el nekem, ahogy megtanultad szeretni a testedet, és ha én leülök, és elkezdem szeretni a testemet, kezeimet, és küldök oda szeretetet, és mosolygok hozzá, és minden részemet végig, akkor a meditáció egy játék lesz neked. Mert benned van a legfontosabb és legerősebb energia, ami létezik az egész teremtésben. A gyönyör. A lét gyönyör, ami az Istentől jön. Mi a szeretetnek, boldogságnak vagy örömnek tudjuk megfogalmazni. De ha azt a testedbe nem viszed be, és a testedet nem szereted, akkor nagy bajba vagy. Mert amikor beteg vagy, nehéz szeretni a testet. Tested akkor kell szeresd, amikor egészséges vagy. Mert ez pont olyan, mint az úszás. Meg kell tanulni úszni. Mert ha egyszer jön az árvíz, elvisz. Amikor az árvíz van, nehéz tanulni úszni. Az úszóleckét nem akkor kell venni.
És ez a testünkkel ugyanígy van. Mikor a testünkben egy komoly probléma megszületett, akkor kétségbe vagy esve. És akkor ki akarod vágni belőle. De akkor nagyon nehéz őt szeretni avval a rosszal együtt. Bárha csodás gyógyulásokról olvashatsz, aki szeretettel az agydaganatát gyógyította meg. Akit már az orvosok levittek a hullaházba, és ott ért magához, és elkezdte szeretni az agydaganatát. Ez egy nagyon érdekes könyv, egy amerikai nőnek a könyve, és azóta ő tanítja ezt a módszert. Tehát nekünk a testtel másképp kell bánnunk. Én mindig mondom, hogy nézz a tükörbe, a szemed mélyébe, és keresd meg bent azt a szeretetre méltó gyermeket, aki tulajdonképpen bent valahol mélyen, a szemed tükrében a lélek. De a testedet ne felejtsd el. Az veszi körbe. És ha nincs tested, nincs ez az élet. Ha nincs tested, nem ér a lélek semmit. Ha lélekkel nem foglalkozol, nem tudsz boldog lenni. De ha a testet nem szereted, akkor a lélekkel hiába foglalkozol. Amikor mindig fáj, mindig bajod van a testtel, akkor nem ér semmit az egész spiritualitás. Tehát én csak azt akarom kihangsúlyozni, hogy amit mi kifele vetítünk, ahogy ott van a sorsnavigátorban, hogy a pozitív gondolatokkal, azzal az energiával mit lehet kiváltani a környezetbe, az egy csoda. De ha te a testedet szeretni tudod, és te mindig szeretet vagy, és ezt a tested ontja, te hidd el, hogy ugyanazt váltod ki. Mert a testnek megvan az aurája. Az az aura betölti ezt az egész termet. És az nem mindegy, hogy milyen erő jön ki rajta keresztül. Tehát nekünk meg kell tanulnunk elfogadni az életet. Ugye mindig ezt mondjuk. De az elfogadni az életet azt jelenti, hogy legelőször elfogadom a testemet. Olyannak, amilyen. Kövér, az olyan kell legyen. Majd sportolunk vele. De én ilyennek születtem. Érdekes, a mesterem egyszer megkérdezte, tanítványok voltunk ott, hogy ki hány kilós a teste. És mindenkinek megmondta, hogy az jó vagy nem jó. És volt egy fiú, aki 110 kilós volt, és ő borzasztó rosszul érezte magát vele. És mindig megmondta mindenkinek, hogy mi az ideális súlya a lelke szerint. Én felálltam, megmondtam, hány kilós vagyok, azt mondta, ideális. A 110 kilós fiú felállt, mondta 110 kiló, megnézem, 120 kell legyél. Na ezt gondold el. Azt mondta, akkor leszel boldog. Úgyhogy ez nem úgy van, hogy most van nekem a testem, összehasonlítom az övével. Azt mondom, Gyuri karcsúbb. Mégis ő egy szuper fiú. Én el kell kezdjek éhezni, hogy legalább olyan legyek, mint Gyuri. Ez nem így működik nálunk. Az úgy működik, hogy belülről nekünk, mint egyéni isteni lénynek van egy történelmünk. Mert ugye mi tudjuk, hogy mi az evolúciónak vagyunk a terméke, és abból jöttünk föl, és úgy lettünk emberek, hogy átmentünk testeken, állatvilágon. Na most, ha valaki 10-szer elefánt volt, az biztos, hogy nem lesz egy olyan, mint Gyuri. Annak kell egy test legyen, mint embernek is. Mert abba fogja jól érezni magát a lény. Ez az igazság. Tehát mi nem szabad másokhoz mérjük magunkat. Felejtsétek el az egész sztorit, hogy mi az ideális súly a magassághoz, ez, meg az, meg... Ez mind csak statisztika. De ennek semmi köze a lélekhez, hogy te boldog légy. Te boldog akkor fogsz lenni, ha elfogadod a testedet
Úgy, ahogy van. Lehet, hogy túl kövér vagy, de el kell fogad. És hogyha te haragszol azért, és utálod, mert kövér vagy, nem fogsz tudni lefogyni. Mert haragszol a testedre, ő pedig azért, hogy vele foglalkoznál, és szeretnéd, elkezd zabálni. És még több éhséget termel neked. És nem tudsz ellenállni. Az nem úgy működik a testtel, ahogy mi azt képzeljük. A test nem egy motor. A test nem egy mechanikai szerkentyű, amit megnyomod a gombot, becsavarodsz, elindulsz, aztán fut, meddig akarod. A testnek hálás kell légy. Hogy tudsz te a testtel jobban bánni? A test megsértődik. Megsértődik, mert valami olyat csináltál, ami neki nem jó. Na most gondold el, míg a test megsértődik, akkor neked fájdalmat produkál. Kezd fájni a térded, vagy ez, vagy az, vagy amaz. Olyankor persze azt mondod, hogy hát nem tudtam futni sokat, mert ez a hülye térdem, ez mindig fáj. De ha lefutod a maratont, és nem fájt, akkor én voltam a szuper, lefutottam a maraton, nehéz volt, de nekem van akaratom. Így vagyunk Istennel is. Isten a háttérben van, csak ha nem jól mennek a dolgok, akkor veszük elő. Testtel ugyanígy bánunk, és ez nem jó. Nekünk másképp kellene. Ha megsértődsz te valakire, és az illető odáll, és téged elkezd szidni, utálni, meg minden, hogy hagyd abba a sértődést, te biztos, hogy nem fogod. Nem tudja belőled kiváltani a megbocsátást. Nem tudja belőled kiváltani a békét. Mi a testünkből nem tudjuk kiváltani a békét, a meggyógyulást, ha mi vele rosszul bánunk. De ha kedvesen bocsánatot kér tőled az illető, és vállon veregetsz, megsimogatsz, szeretged, akkor megbocsátasz, és visszaáll az egyensúlyod. Hát ott, ezen a bolygón törvények vannak, és a tudat törvényei egyformák, és a tested is csak akkor fog megbocsátani, ha te szereted, dédelgeted, és ápolod. Másképpen nem megy el. Mindenféle problémánk, ami van, nem abból született, hogy most létrehoztuk. Ugye vannak emberek, akivel egyből barát vagy, és jól megérted magad. Vannak emberek, akikkel abszolút nem tudsz összejönni. És nehogy azt hidd, hogy ez véletlen. Ezen a bolygón semmi sincs véletlen. Te, akit szeretsz, és egyből összejössz vele, és egyből a barátok lesztek, ti ismeritek egymást. Előző életekből. És akire haragszol, és nem tudsz vele összejönni, és a dű tör ki belőled, azzal te 200 éve összevesztél, vagy a kést a hátadba tette, vagy fordítva. Ő egy ellenséged. És az életek arra vannak mindig, és arra tanít, és az élet célja az, hogy a konfliktusokat feloldjuk egymás között, és a testünkkel szemben. Ha a testeddel egy problémád van, betegség formájában, vagy bármiben, az nem véletlen. Itt nincs véletlen. Itt abszolút semmi sem véletlen. Itt mindennek megvan az oka, és az egész élet csak az okozatról szól, hogy miért, mint. Csinálj egy kísérletet. Kezded szeretni a testedet. Kell kezdjed szeretni a testedet. Tettőtől talpig. Minden részedet. És hogyan tedd meg ezt? Leülsz egy kényelmes fotelbe, ugye most már meg van engedve, mert most a testet kényeztetjük. Leülsz, és elindulsz, és elkezded például a lábaddal. Veszed a lábfejedet, belegondolsz, kivetíted a fejedbe, és a lábfejednek elkezded szeretni. Te gondoltál valaha lábadra? Te hálás voltál vagy egyszer a lábadnak, hogy te évtizedek óta minden mocsokba taposol,
És ő mindenhova elvisz téged, csak úgy, önzetlenül. Meg kéne tenned. Kezdjed őt szeretni. Kezdjél hálás lenni neki. Nézd meg, hogy elmúlik még a vízszered is. Minden bajod megszűnik a lábaidba. Hú, ez kezdett engem szeretni. A test az egy tudat. És a test reagál az energiára. Úgy, ahogy elrontod, ugyanúgy meg tudod javítani. Aztán vegyed a térdeidet, a combjaidat, a csipődet, a hasüreget, a mellkasodat, és mindenem menj végig, és menj keresztül. A gyomrodnál ne felejts el tőle bocsánatot kérni azért a sok disznóságét, amit beletömtél. És még mindig hajlandó téged szolgálni. Ennek ellenére. Ez nem vicc. És amikor a kezedhez élsz, az emberi kéz az a csodája a teremtménynek. Az emberi kéz, az emberi képzelet erő megszült dolgait mind megvalósítsa. Az ember egy olyan szellemi lény, aki az anyagot átalakítja ezekkel. És a saját testünket eszköznek használjuk. És légy hálás neki, hogy mennyit dolgozott érted, meg másokért. Én mikor dolgozom, én mindig nézem, és csodálom a kezeimet. Ilyen érdekes, hogy milyen precízen mozognak. Mindig oda nyúl, ahova kell. Nekem volt egyébként egy öreg borbé gyom, akihez járta, hát már nem él, nagyon-nagyon öreg volt. A 80 fele volt, így reszketett a keze. Jött az ollóval, így jött. Így a fület körül, mikor csapongott, hát már alig volt kuncsaftja, de én borzasztóan élveztem, mert az öregnek mindig oda reszketett, ahova kellett. Soha mellé nem vágott. De mondom, ugye én is már nyugdíjas vagyok, de tovább dolgozom, mint fogorvos, én azért ezt nem tudom megcsinálni, mert az emberek el fognak fogni. Pedig a kéz az tudja, mit kell tenni. Úgyhogy a kezednél különösképpen csodáld meg magadba. Nézzed és csodáljad. És nézd meg, hogy meghálálja. Többet fog dolgozni, nem fog elfáradni. Az egész testeddel így van. A gerinceddel és mindennel végig. Mi a problémákat a testből ki tudjuk oldani. Azt, amit megszültünk és megcsináltunk. Ha nem is tudjuk a pszichológussal kinyomozni, hogy mikor volt a hiba, de ha kívülről jövünk a test felől, és oda visszük a pozitív energiát, ugyanúgy kioldja az egészet. Ez pontosan olyan, mint a mosoly. Tudjátok, hogy a mosollyal átalakul az egész lény. És ha elkezded mosolyogni, az egész tested más. A vér összetétele megváltozik, ha az ember mosolyog. És mire jöttek rá, ezt tudjátok már tőlem, akik több előadást hallottatok, hogy ha a ceruzád leteszed a szádra, és így járkálsz vele, attól ugyanez megtörténik. Mert a test nem tudja, hogy te most tényleg belülről mosolyogsz, vagy csak a ceruza húzta el a szádat. Ő létrehozza a pozitív reakciót. Ha te a testedet szereted és csodálod, ő neked meghálálja, meggyógyulsz. Ha beteg vagy. Tehát, amikor végig szeretgettük a testünket, és végig megyünk mindennel, és hogyha ezt ugye első alkalommal kicsit furcsa lesz. Vannak emberek, akiknek nagyon nehéz a testükkel kapcsolatot. Elfelejtették a testüket. Akik mondjuk sportolnak, vagy többet foglalkoznak valamivel, azoknak könnyebb. De vannak emberek, akiknek nehezebb. Viszont egy pár ülés után, mikor egy párszor ezt végigcsinálod a gyakorlatot, akkor már fog menni. És olyankor mi történik?
Egyszer csak nézed a kezedet, vagy különösképpen azokat a részeket sokáig kell szeresd, amik fájnak, vagy problémáznak. És meg fog jelenni benned a gondolat. Hé, nem kéne többet ezt megenni, vagy meginni, vagy azt csinálni. És a tested neked meg fogja mondani, hogy hol az oka annak, ami neked a rosszat kiváltja. És ez működik. Nekem volt egy problémám. 3 nap alatt oldottam meg. 3 nap alatt. Csak ezzel. Nem beszélve arról, hogy milyen boldog leszel. És milyen könnyű lesz meditálni, és milyen könnyű lesz békét érezni. Ha te magaddal a testedben szeretet és békében vagy, akkor mindenhol ez megoldódik. Tehát mi a testet ne vegyük egy akadálynak. Mi a testet ne vegyük egy problémának. Mi a testet vegyük a legjobb és a legszorosabb barátunknak. Még mi történik? Mikor ha ezt a gyakorlatot végzed, ugyanaz történik, mint a sorsnavigátor gyakorlatban. Az emberek kezdenek szeretni téged. Te csak mész, hogy érzed, hogy a testedet szereted, és körülötted. Azok, akik szeretnek, oda jönnek, megpuszilnak. Ki kell fejezzék a szeretetüket, valami kiváltja bennük. A te aurád, ami ontja olyankor a szeretetet. És idegenek rád mosolyognak. És pontosan, mint ahogy a sorsnavigátorban, amikor az értelmedet letisztítod és átalakítod pozitívra, és azzal erő körbe megy, a testeddel ugyanez megy. Mi egy lény vagyunk. Mi egy elválaszthatatlan lény vagyunk. Minket nem lehet szétdarabolni, hogy van külön orvos a gyomornak, a szívnek, a fogaknak, van külön orvos a léleknek. Itt csak egy ember van. És azt az egy ember vagy tele van jó energiával, vagy nincs. Tehát spirituálisan nézve, egyébként ezt a dolgot Platón mondta már sok ezer évvel ezelőtt. Nem lehet külön testnek orvos, külön léleknek orvos. Mert hogy választod el a kettőt? És hogy mondod meg, hogy melyik van a testtől, és melyik van a lélektől? Ha te nem érzed jól magad, szomorú vagy, te honnan tudod, honnan jött? Tested beszél, és azért van, vagy a lelkedtől van? Neked mind a kettőbe kell egyszerre a jót tegyed, és úgy éljél. Ezért a spiritualitásban elválaszthatatlan a lélek és a test. És a testtel jól kell bánni, és szeretettel kell bánni. Tehát, hogyha mi ezt tudjuk tenni, akkor sohasem kell arra gondoljunk, hogy jól nézzek ki, jól öltözzek, hogy legyek. Semmi. Ha a szeretet benned van, minden fellépésed mindenkivel szembe tökéletes. És működik. Mert ami bent, az kint. Ez az egy törvény van mindenben. És ez a szellemben van, az értelmi lényünkben van, és a testünkben ugyanúgy van. Ha a testet mozgatod, jól érzed magad. A test nem akarja, hogy mozgasd. Ő a tunyossággal született, ő a tunyosság, neki a fő természete. De ha a testedet mozgatod, akkor boldog. Ha hálás vagy neki, akkor szívesebben mozog következőkor. Viszont, hogyha a testedet nem mozgatod, akkor rosszul érzed magad. És a testeden keresztül, ha nem mozgatod, akkor mindig egy olyan tompa állapotban élsz. Nincs egy alapvidámságod. Olyankor a test aztán pláne, hogy nem akar mozogni. Úgyhogy ez egy ilyen ördögi kör. Vagy belemész egyikbe, vagy a másik. Testtel nem könnyű bánni. Én ezt nem állítom, hogy könnyű bánni. De hogyha te energetikailag, ahogy mondtam, jól bánsz vele, akkor a testet sokkal könnyebb mozgatni, sportolni, súlyozni, vagy futni, vagy bármit csinálni, mint hogyha nem tesszük ezt a dolgot.